Önök miért ment máma választani, vagy volt már választani? Nem, én nem választok. Miért nem választ? A politika itthon nem nagyon érdekel. És sok ember azt mondja, hogy inkább akar változást. Önök nem akar változást? Igazából szerintem nekem így nem nagyon számottevő, hogy mi történik itthon. És az miért van? Külföldön dolgozom. Csak hazajárok néha, de a politika nem nagyon érdekel. Sokan azt mondják, hogy a mostani kormánnyal nagyon elégedetlenek, és hogy legyen változás. Magyar Péterrel sem mindenki elégedetlen, de inkább őt, mint Orbán. Te ehhez mit mond? Vagy hogy meg tudja ezt érteni? Igazából megértem, viszont nem tudom, nekem egyik párt sem tetszik. Szóval a mostani a Fidesszel megvan az egyik problémám, viszont nekem meg a Tiszának hiába változásokat ígérnek, nem tetszik nekem a külpolitikájuk. És akkor mi soha nem volt, nem ment el választani, vagy már a múlt években ment? Nem, soha. És akkor nem tartja fontosnak, hogy a demokrácia miatt, hogy legyen, vagy úgy látja, hogy valahogy úgysem Nem, számít? engem annyira nem érdekel. Jó, oké, köszönöm szépen. Nagyon szépen köszönöm. Miért mennek önök máma választani? Mert ez az egyetlen alkalom, amikor igazából dönthetünk abból, hogy kik azok, akik meg fogják hozni a jövőben, 4 évben a fontos döntéseket az országunkkal kapcsolatban. És inkább változást akarnak, vagy úgy, hogy amilyen volt? Nagy változást nem szeretnénk, de valami némi módosítást azért igen. És az egész kampányozásról, a múlt hetekről mit gondol? Az túl sok volt, vagy milyen volt nekik? Túl hangos volt, én azt gondolom, és nem egyformán lehetett hallani mindenkinek a hangját, ez egyértelmű. Hát mondjuk érdekes, hogy itt például az út mellett rengeteg plakát volt kitéve, tehát ilyen plakáterdő magyarul, és mellette meg olyan úton lehetett közlekedni, amiben hatalmas nagy kátyuk vannak. Úgyhogy szerintem ez egy picit így visszásan néz ki, még akkor is, hogyha nyilván ez az önkormányzatnak a felelőssége, hogy a helyben milyen az út. És milyen jobbulásra várnak a választások után, vagy mi jobbuljon? Hát a gazdálkodás, az egészségügy. Az a fontos. Igen, hát az egészségügy mostanában nem áll olyan szilárd lábakon, mint kellene. És így külföldön mi azt halljuk mindig, hogy hát Orbán Viktor ez, Péter Magyar az. Megértik, hogy vagy ez a, hogy mondjam, hogy a külföld így mit mond így Magyarországról? Hogy mondjuk, hát az Orbán Viktor olyan nagyon konzervatív, de a Péter Magyar így azt hiszik, hogy értik külföldön Magyarországot, vagy valahogy nem? Hát szerintem nem értik. Mi általában angol nyelvű híreket szoktunk inkább nézni, a külpolitikát követjük, a belpolitika. Tehát én úgy gondolom, hogy azért Magyarország annak ellenére, hogy azért mostanában nagyobb hangsúlyt kap a külpolitikában, azért mégiscsak egy kis ország, és ezért a külpolitika alapvetően meghatározza. Úgyhogy azt szerintem nagyon fontos követni. Hát ugye vannak olyan szereplők a porondon, akik alkalmasak, meg olyanok, akik alkalmatlanok arra, amire jelölték magukat tulajdonképpen. Meg itt a finanszírozás kérdése is elég érdekes, hogy egy semmiből kinőtt pártnak honnan van ilyen finanszírozása, hogy ugyanolyan plakáterdőbe kiteríti az országot, mint az, akik már sok éve hatalmon vannak. Köszönöm szépen. Mert a Magyar Péterrel szerintem mindenkit megvéd, és nem olyan, mint az Orbán Viktor, hogy nem megy el ide-oda megkérdezni a családokat. És még soha nem voltál elégedett Orbán Viktorral? Igazából nem, meg nem igazi ember. Mert hogyha én amúgy azon is gondolkodtam, hogyha sétálna nagyjából az utcán, és ott lenne egy idős hölgy vagy ember, akinek segítségre van szüksége, szerintem ott hagyná, ami undorítónak tartok.
mert a segítség a legfontosabb. Hogyha látjuk azt, hogy valaki bajban van, akkor segítsünk neki, ne az, hogy elmenjen, mint egy mocskos, undorító Fidesz. És Inkább Péter Magyarról mit gondolsz? még most így nyilván nem tudok mit mondani, mert most így azért nem tudok mit mondani, mert én még nem láttam őt, hogy hogyan irányítaná a magyarokat, de szerintem nem lesz vele semmi baj. És szerintem helyre fogja tudni állítani a Orbánnak a fasságait, és szerintem ez igen. Igen, ezt megvárom, hogy a szavazást megvárom, hogy mi lesz belőle. Hogyha Magyar Péter nyer, akkor nyilván maradok, de hogyha Orbán vagy a Fidesz nyer, én nem fogok maradni, én nem fogom megvárni azt, hogy valami baj legyen, vagy valami. Úgyhogy megvárom. Jó. Köszönöm szépen.